következő órában indul. A következő órában indul a Zenevakar. Minden, ami zene és bulvár. Délutáni lazulás Márki Papával. Ez a Ghetto Rádió. Köszöntök mindenkit! Itt a Színva Rádió 99.5 www.színvaradio.com online. Én vagyok Márki Papa, ez pedig itt a héten indult Zenevakar című kis könnyed délutáni műsorom, azon belül is a Ghetto Rádió blog. Ugye a Ghetto Rádió az már senkinek sem ismeretlen, fekete zenével foglalkozok, rap zenével, R&B-vel, East Coast, West Coast, hazai, külföldi, minden ami van. Általában ugye szoktam hívni a hazai élvonal képviselőit, illetve a kezdőkkel is szeretünk foglalkozni. És hát ez van, tehát a Ghetto Rádiót most áttettük ilyen hétköznapi rotációba, már nem a vasárnapi műsorok lesznek, hanem így hétközben fogok minden nap jelentkezni egy-egy nap rapzenével, általában vendégekkel, lemezajánlókkal, videóklip ajánlókkal, parti ajánlókkal, úgyhogy így ebben az új felállásban, így a Ghetto Rádiónak az egyéves felállásában lassan itt vagyunk újra, elindultunk újra, és itt van az első vendégem az új szezonban. Köszönjük be szépen! Csá, Ghetto Rádió, Young G vagyok, Béci. VV Béci van itt, el is megyünk zenélni. Egyen meg a VV Bécit. Rendben van. Elmegyünk zenélni, gyerekek, egy kis VV Béci, azaz Young G dallal, utána pedig jövünk vissza nektek. Sziasztok! 99.5 Színva, ide tartozom. Apu, vedd meg nekem a város, automata váltós, kocsival szállném a dombot. Valami van a levegőben, valami, ami éjjel összerak. Van valami a levegőben, valami, ami reggel szészek. Lájkolj minket a Facebookon, facebook.com/Rádió Színva. Visszajöttünk VV Béci Young G dala után, Színva Rádió 99.5, ez itt a Ghetto Rádió. Márki Papa Zenevakar című műsora, itt van VV Béci velem, az a Young G, és éppen egy selfie botot elemezgetünk. Azt elemezgetjük, inkább emelgetjük. Olyan képeket lehet vele csinálni, hogy sírsz. Nagyon jó. Én majd a selfie botról akarok egy fényképet magáról a selfie botról, jó? Ha megengeditek. Kajak, amikor jöttél és csuktad össze, azt hittem, hogy viperával jössz, mondom. Van az is, de dehogy is. No, akkor a kocsiba leszólok a késemért. Nem hülyéskedünk gyerek. Ide adtál most nekem egy pendrive-ot. Oda. Young G26, ami belefér. Így van, ez a legújabb album. Így van. Magyarországon mennyire elterjedt ez, hogy ilyen pendrive-on adják ki a lemezt? Én megmondom őszintén, hogy nem néztem utána, de sokan azt mondták, hogy ez egyedi, az egyedi, ilyet még senki nem csinált. Szerintem se. Én nekem nem azért volt elsősorban az egyedisége miatt, egyébként igen, már eléggé high-tech életet él mindenki, és kell az USB, főleg úgy, hogy általában már minden autós Magnó is, meg autós rádióban, hogy bedugod az USB-t, azt már ezt nem kell CD-kre válogatni, vagy MP3-okat összeszedni. De ennek inkább az volt a célja, hogy 42 számot tartalmaz, ugye 2 album van rajta, egy egyszer 26 szám, ez a Debut Outlaw album, amit tavaly szeptemberben csak online-ban raktunk ki, és most egy plusz 16 trackkel kijöttünk, ez az Ami belefér album, és akkor, hogy ezt a kettőt rárakjuk, ugye vannak rajta videoklipek, vannak rajta külön ilyen flyerek, képek a rajongóknak, szóval tök jól meg lehetett csinálni, és így a végén tök jól kijött. Nem egy olcsó játék, sokkal drágába kerül, már mint nekem a gyártási költsége, mint egy CD-nek. Olcsóbb alapul, mint egy CD. De tényleg, szóval igen. Vagy mint egy üres pendrive. Hát mondjuk megmondom, hogy örülök, mert az én kocsimban például nincsen CD-lejátszó, csak pendrive. De nagy. Voltak itt nálam Animal Cannibals-ék múlt héten, ők CD-t adtak, hát most azt nem tudtam meghallgatni. Illetve meg tudtam, csak nem a kocsiba. Tehát otthon nyilván van hifi, tornyom. Persze. Egyébként pont, ha Animal Cannibalsről van szó, pont kollégámat kérdeztem, hogy volt-e már ilyen szerinte, hogy Magyarországon pendrive-on adtak ki lemezt, azt mondja, hogy a Animal Cannibals adott ki ilyet. Igen? Én sem hallottam. Nem tudom, én sem hallottam, mert lehetséges, mondom, ide vessék az első körcön, nem fogalmam sincs. Hát, hallottam már ilyet egyébként világszinten, hogy volt ilyen, de itthon én nem tudnék. Nem. Egyébként azon is gondolkoztunk, hogy az Ami belefér albumot, az
külön CD-re kirakjuk, de aztán nem döntöttünk az, mert mondom, ennek nem az volt az egyedisége, hogy na most elsősorban én jövök ki először egy ilyen USB-vel, hanem pont inkább az, hogy ráférjen ennyi szám, és a CD-re nem fér ennyi szám. Jó, hogy adtam, most venni akartam egy pendrive-ot, akkor képeknek jó lesz. Egy film rá, 2 gigás? 2. A film ráfér. Persze, simán, és még hagytam rá 1 giga tárhelyet körülbelül. De jó fej vagy, esküszöm. Na, tehát akkor ezen rajta van a lemez, rajta vannak videóklipek, melyik klipek vannak rajta? Megmondom őszintén, hogy fejből így nem nagyon tudnám, de általában azok a dalok vannak rajta, szerintem már mint videoklip formájában. Mi válogattuk ki, csak van rajta 8 vagy 10, fogalmam sincs most így felsorolni, de inkább azok a dalok, amik népszerűbbek, és az ember megkaphatja. Vannak kimaradt jelenetek, amik nem fértek bele mondjuk videoklipekbe, az mondjuk érdekes lehet úgy a rajongó számára, de mondom külön személyre szabott flyerek, borítóképek, amiket lehet kirakosgatni, poszterek, meg ilyenek vannak rajta. A szobámat megnézem, majd küldöm egy fotót. Ragasz fel, persze. Igen, telefonon is háttérre meg lesz. Úgy van, cserélni akarom hátteret. Ugye? Van egy mesztelen kép rajta. Azt majd a WC-re rakom ki. Verni. Nem. Ez egy komoly zenei műsor, kérlek szépen, úgyhogy viselj. Itt vagyok. Kik működnek közül a lemezen? Igni? Sokan. Az Igni is közreműködik. Hát, hogyha a dupla lemezt nézzük, már mint a 2-t, akkor... egészen. Akkor a Hibrid, Mr. Hibrid? Hibrid is, aha. Majd erről akarok beszélni, vagy beszéljünk most akkor Hibridről? Erről akarok beszélni, beszéljünk most. Akkor beszéljünk most. Volt egy Hibriddel nektek egy összerűzésében. Így van. Hát én pont akkor ismertem egy hibridet egyébként abban az időben, amikor nektek volt ez a kis, hogy hívják? Hát ugye én nem ugyanaz a hibridről beszélünk? Hibrid 26. Az, ő vele van rajta a közösszal. Na, de ez nem került még ki, igaz? De már ez az album formájában kikerült, és már... Netre nem. Hát most már azt hiszem múlt hét óta le lehet tölteni iTunes-ról, Spotify-ról, mindenhonnan. Kiposztoltátok ti ezt? Én kiraktam többször, de... Esküszöm, hát pedig biztos, hogy igen? Elsőként kattintottam volna rá. Deezeren is ingyen és bérmentesen lehet hallgatni, a Spotify-ot lehet ingyen hallgatni, ott még ingyen hallgatni is lehet, és akkor az iTunes-ról meg is lehet vásárolni. Figyelj, valójában ennek az egésznek a sztoria az, hogy én mindig elismertem, és mindig tetszett nekem a hibridnek a munkássága. Egy körzetből vagyunk, a 26-os körzetből, és ottani tehetségeket, mármint ottani tehetségeknek össze kell állniuk, érted? Nekik kell képviselni azt, hogy mondjuk ők legyenek a mag, és hogyha jönnek tehetségek, akkor segítsenek ezeken, mármint a srácokon, vagy a fiatalabb embereken. De sajnos itt volt mi jóban voltunk, nagyon volt, hogy egy közös számot. Első videóklippetekben is. Így van. Mi úgy volt, hogy csinálunk egy közös számot is már akkor, és utána az lett ebből az egészből, hogy volt egy vitázásunk, de ilyen tök hülye félreértés miatt, és akkor voltak ilyen ide-oda írogatások, és utána mi leültünk, miután én kijöttem a villából rá egy évre, 2-re, nem tudom, mi leültünk beszéljük már, vagy ezt nem így kéne azért. Ki keresett kit egyébként ez ügyben? Hát ez elég fura, mert úristen, hát mikor megyünk bele. Hát a Zsoltinak, a volt főnökének volt egy-két vagy volt egy buli sorozat, amiben ő is közreműködött már, mint olyan szinten, hogy elhívtuk fellépni, hogy jöjjön ő is. Pénzt raktunk a zsebébe. Na mindegy. De és a lényeg, hogy ott volt az, hogyha én már a Zsoltival akkor úgymond jóba voltam, és hozzájuk tartozik ez a srác, akit úgy hívnak, hogy Hibrid, akkor találkozzunk már, és azért beszéljük már meg ezt a problémát. És szerintem mind a kettőnknek volt ez a kezdeményezése, hogy mert régi dolog már. Persze. Igazából. És akkor leültünk, megbeszéltük a dolgokat, megcsináltuk, és pont volt egy számom, amit a Matt Diamond, aki egyébként Angliában dolgoztam bele. Ő készítette az alapzenét, és olyan szöveget írt rá, hogy sír. Hát Hibrid nekem az egyik kedvencem itthon. Nagyon. Tehát azért a West Coast-ba, azért én azt mondom, hogy minden téren. De ezt tudja ő is szerintem. Persze. Nekem van, én is dolgoztam Hibriddel is több ízben is, tehát masterelt, és nekem közös dalaink is vannak nekünk is. Nekem sok dalt masterel mai napig. Amikor láttam a Géulénél is, hogy több dalt masterelgetett, neked is. És hát ugye most ez a hip-hop háborúzás nagyon megy itthon. Megy.
Egyébként nem menne, csak vannak lázadó egyéniségek, akik azt akarják, hogy ez működjön, és szét akarják széleszteni az összes brigádot, már nem ugyanaz van, mint régen a hip-hopban, ami volt, hogy mindenki egyért és egy mindenkiért. Sajnos ezt szét akarják szedni. Én úgy gondolom, hogy van egy erőteljes brigád, akik egyébként a nagy része tehetséges is, és semmi problémám nincs ezzel az egésszel, csak én azt tudom mondani, hogy nem rillek, és inkább tisztelet a kivétel, mert vannak köztük is jog, de engem zavar az, hogy próbálja az ember, tényleg egy kis országban vagyunk, nem tudunk egymás mellett úgy elmenni, hogy ne találkoznánk, vagy ne legyen semmi probléma. És mégis szítják a tüzet. Tisztelet, mondom megint a kivétel, de nagyon kellemetlen, iszonyatosan. Hát az én szerintem is, meg nekem erről az a véleményem, hogy ez a műfaj ez többről szól, mint hogy most itt csatározunk egymással. Hát persze. Tehát már most kezd leülni szerintem valamilyen szinten, már ilyen dalok írogatása mondjuk egymásnak, mert egy időben tényleg ez ment egy 3-4 hónapja mondjuk, hogy hetente jöttek ki bívdalok jobbra-balra, én már untam. Az a gond, tudod, hogy már nagyon nagy rajongói tábort szedett össze mindenki. Igen. És bármilyen rosszat vagy pozitívat nyilvánul meg a másik előadóról, az az ő táborának a degradálása, mármint a másik táborának a degradálása. Így van. És az a kellemetlen, hogy én kézzel, körömmel kaparok a rajongóimért, mert tényleg belőlük élünk meg, és ők segítenek minket átviszolni tényleg mindent. És majdnem megint csúnyát mondtam. És a kellemetlen az, hogy olyan kicsi, mint még egyszer mondom, hangsúlyozom, ez az ország, hogy nekünk szükségünk van mindenki rajongására, és nem csak egy adott tábor rajongására, és nem is adja meg sok ember a lehetőséget, hogy ez nyitott legyen. Tudod? És ez így borzasztó, mert ahova fog fajulni ez az egész, amiket csinálnak majd az emberek egymással, vagy nem is tudom. Szóval, hogy ez nagyon rossz irányba megy. Szerintem is igazából a tartalomra kéne menni. A lemezről beszéljünk még egy kicsikét. Itt amik vannak videóklippek a pendrive-on is, meg amik megjelentek, ugye itt már régebb, tehát hamarabb jelentek meg videóklippek, mint maga a lemez, vagy mint maga az album. Lehetséges. Szerintem. Erről az albumról egyetlen egy szám van, ami videoklip formátumban is megjelent, de az is aznap, amikor a klip, szóval, hogyha az Ami belefér albumról beszélünk, az új 16 trackról. Én arról. Na, hogyha arra beszélünk, akkor ott valójában csak a Sablon című nóta, amit Dukai Reginával készítettem, az jelent meg egy időben az album megjelenésével. Mert az Ami belefér érdekes, mert az Ami belefér című szám, az a régi albumon van rajta, és nem az új Ami belefér című albumon. Nagyon megcsavartad. Ja, muszáj van. Így kell csinálni. Ja. Menjünk el zenélni. Mit szólsz? Menjünk. Már hibridről volt szó. Hibridnek ugye hát a visszatérő dala. Így bennem. Igen. Gitánó nyomja benne ugye a refrén. Igen. Szóljon ez. Utána szól egy kis muzsika, utána pedig jövünk vissza ide a Zenevakerba, a Ghetto Rádióba, WWBC Young G-vel, és Molnár Márki Papa Madofakával. Ennyi. Csocsi. Nekünk számít a véleményed. Mondd el te is műsorainkról, zenéinkről e-mailben, a rádiószínva@gmail.com címen, vagy SMS-ben a 0670 387 0375-ös telefonszámon. Ez a Ghetto Rádió. Egy kis zene után visszajöttünk, Zenevaker, Ghetto Rádió, Színva Rádió 99.5, színvaradio.com per online-on tudtuk minket hallgatni. Mikrofonnál még mindig Márki Papa és Young G. Ennyi, jobb, mint a WWBC. Elnézést kérek. Azt hittem, hogy... Ne. Akkor Béla. Így van, ez a legjobb. Na, lemezt kiveséztük, nézegettem itt a neten, és hát komolyan mondom, meglepődtem egy-két közreműködéseden, amiről eddig nem tudtam. Na, mesélj. Például Zambó Krisztián. Figyelj, megmondom őszintén, hogy ezek a közreműködések azért születtek, vagy azért jönnek. Egyébként van a mulatósba is, hogy belemászok, meg én mindenbe. Tényleg. Nem azzal, szerintem nem. Magyarországon, mint megint csak visszatérve, iszonyatosan kevesen vagyunk, és nagyon túltelített a piac. Tök mindegy, hogy mit csinálsz, csak csináljad szívből, és ennek majd egyszer megjön a gyümölcse. Egy Zambó Krisztiánnál egyébként pont az volt, hogy én tisztelem, becsülöm az édesapjának a munkásságát. Mindenki szerintem. Így van. És mellette ugyanúgy ő a leszármazottja, és csinál
csináltunk egy közös bazsaválást, ha apja jön, akkor vele csinálnék egy közös dalt, de nekem a kisebbik falat maradt. De egyébként egész. Ne, én imádom, persze. Én egyébként a zenei alapján ezt kicsináltam, nagyon tetszik. Szerintem a Burai Krisztián. Ha, mert nem volt aláírva a YouTube-on, majd azt igen? módosítsátok. Pont arra kattintottam rá, mert azt tetszik. Igen? Jó. Igen. DJ Deka. Na hát ez meg a pénzért volt. de Dekát szeretjük, aranyos. Igen, Mezőkövesdnél, akik itt lakik, nem messze. Igen, tényleg jó fej vagy. Ismerjük egyébként, mi forgatunk már neki klippet így a stáb. Igen? Igen. Figyelj, ugyanúgy, mint a DJ Szatmárival is. Azt szóval, a következő kérdés. Igen, DJ Szatmárival is. Figyelj, én megmondom neked őszintén, hogy fogalmam sem volt, amikor mondjuk a Szatmári fel akart kérni egy közreműködésre. Én nem ismertem DJ Szatmári. Hát, de nevét se? Nem, én nekem fogalmam nem volt szó szerint róla. Ó, már nekem sem, nagyon verhetni sem mondják, egy számcímet se tőle. Igen. Figyelj, és képzeld el, hogy megcsináltuk ezt a számot, tudod, de akkor én már úgy éreztem, hogy már mennyit tagad, már jó van, megcsinálom azt a dalt. Elmentem, felreppeltem, elküldtem neki a sávokat, és ilyen 3-4 hónap múlva megyek fellépni, és add már le a DJ Szatmári számot. Mondom, micsodát? Tehát a Szatmárit. Miről beszélsz, tudod? Felmegyek, és így mentünk hazafelé, és gondolkodom, hogy Szatmári. Mondom, úristen, mondom, ezzel csináltam egy zenét. Fel a YouTube-ra megnéztem, és több mint 1 millióan megnézték azt a videót. Nem is tudtál róla? Nem, fogalmam nem volt. És képzeld el, hogy a következő bulikban már vittük DJ Szatmári nótát, elkértem a sráctól, előadtuk, és imádták. Tökre szerették. És azóta jó barátságot kötöttünk a Pistivel, tök jóba vagyunk. Szatmári Pisti? Igen. Az a neve a Szatmári István? Így van. Na, így van. Igen? Tök jóba vagyunk, egy nagyon jó srác, egy iszonyatosan jól csinálja, az ő műfajába, ez tök jó, amit csinál egyébként. Úgyhogy tetszett ez a közreműködés is. Dope-mennel is volt egy? Dope-mennel is, de vele neked is volt, nem? Nem is volt, nekem is volt. Igen, nekem 2008. Igen, az sem most volt. Ja, az sem valami tehetségkutató volt. Igen. Ja, Laciékkal, figyelj, ez meg megint a tisztelet. Szóval, hogy én tisztelem a Laci teljes mértékben az egész munkásságát, az, hogy bemész a szobájába, és az összes őrültség, amit hát meg lehet szerezni a zenei piacon, ő megszerezte. Figyelj, most leszámítva az, hogy mennyire politikázik, vagy mennyire akarja ezt csinálni, én imádom, szeretem, szóval, hogy nekem semmi bajom. Így van, és egy teljesen jó dalt hozták egyébként össze. Ja, igen, az meg a másik. Az tényleg jó dal. Kicsit tényleg ezt a régi Dope-mel stílust. Így van. Viszont sajnálom, hogy ennyire kevés lett a nézettsége, szóval, hogy egyébként meg egy jó fogalmam sincs, de nem ment olyan jól fel, mint amennyire mondjuk számoltam volna én is, mert ugye tényleg egy júvítás. Teljesen jó dal volt. Ja. De nem volt nektek úgy ilyen valami kis konfrontálódásotok így előtte? Nem volt semmi? Nem, Lacival. Hát nem tudom, oltotta a húgomat, hogy valami ilyesmi volt, nem tudom. Én próbálok mindenkivel megbocsátani, de... Nem a tizet akartam szítani, csak én hallottam ezt a... Nem, fogalmam. Valami volt, de ezeket már fájtlattál. Kivel volt még olyan közreműködésed, ami... Vagy inkább úgy kérdezem, hogy kivel voltak mondjuk, többes számba kérdezem, a legjobb közreműködéseid, amikre tényleg büszke vagy? Hát figyelj, megmondom őszintén, hogy amire büszke vagyok, az egyik az a GOD-s közreműködések, mert az úgymond az én csapatom, az, hogy fiatal tehetségekből tényleg össze tudunk kovácsolni valamit. De amik sikeresek is voltak, az a Michel, a Ignivel, a Kicsi Nyullal, ugyanígy, mint a hibridistobta a Gitánóval, igen. A Dukai Reginával most. Hál' Isten, én szeretek több is, szóval én szerintem nem az a nehéz feladat, hogy megcsinálok egy sláger számot, és utána 10 olyan slágert csinálok ugyanazzal a BPM számmal, majdnem szinte ugyanazzal a szöveggel, hanem szerintem az a kihívás a zenei téren, hogy mindig próbálj újulni, és mindig próbálj egy másik projektet csinálni, mert ettől leszel színes és változatos. És most nem a melegségre gondoltam. Szóval, de tényleg, szóval, hogy én azt gondolom, hogy ez a kihívás, és nem az, amikor csinálunk egy számból 10-et. Így van. És ezért is vagyok úgy, hogy tényleg mindent kipróbálok. Hogyha Kisgrófó jönne, még vele is tolnám, érted? Hát én azért vele meggondolnám, de vannak jó. De a nézését meg a járás. Az az ő dala? Igen. Ismerem. Van még olyan, hogy Elmiki, ezt ismered? Nem, nagyon nem jó, hát van az a pénz lehetséges. Elmiki, meg Horváth Hami még a másik nagy kedvencem. Azt nem meg. Nagyon nagyok. Igen, és szerinted, most már ha ilyen közreműködésekről van szó, hogy szeretsz kipróbálni mindent,
Nem tudom, sokszor ilyen közreműködésénél érzem azt, nem nálad, hanem így általában előadóknál, hogy ilyen érdekből születnek ezek a közreműködések. Ja persze, sok ilyen van. Figyelj, nekem vannak ilyenek, akik tudom nagyon jól, hogy érdek miatt akarnak, de akiben látom ugyanúgy a tehetséget, és azt mondom, hogy miért ne lehetne ez így. Tudod, nekünk is, mert te is ugyanúgy kezdhetted szerintem, mint ahogy én. Sokan úgy vannak vele, hogy én bementem a való világba, és utána én már elkezdtem zenélni, és milyen könnyű volt. Persze. Nem, én előtte is zenéltem, és azért nekem is nagyon sokat jelentett volna az, hogyha látják azt, vagy rajtam azt a fajta tehetséget, amivel rendelkeztem, és mondjuk ismert emberek azt mondják, hogy igen, csinálj velem egy közös zenét. Ez nekem egy nagyon nagy előrelépés lett volna. Főleg úgy, hogy a közösségi oldalak mostanában hatalmasan pörögnek, és tényleg, hogyha egy jól menő oldalra, vagy jól menő előadóval csinálsz egy közös számot, akkor a te like számaid is olyan szépen meg tudnak ugrani, kölcsönösen tudjátok kompromisszumok által segíteni egymást. Szóval, így van. Ennek én örültem volna. Nem volt, én próbálom ezt úgymond átadni azoknak az embereknek, akikben látom azt a fajta affinitást, azt a fajta ilyen előremenést, hogy csináljuk, hogy akkor gyerünk, akkor segítek meg. Így van, ez így kezd, teljesen jó hozzáállás, és ugye, ha már kezdetekről van kicsikét szó, hát ugye, te ugye való világ előtt is ismertük egymást, tehát én tisztában volt, hogy volt az Outpost-nak, most nekem már elég komoly szintű videóklipjétek voltak akkor is, illetve a Gettó Rádiónak volt egy válogatás lemez, az AMV, Magyar vagy Nyugat, azt, amit 2011-ben adtunk ki, amin ugye szintén szerepeltél. Így van. Tehát, hogy itt azért így a hallgatóknak, illetve a közegnek is mondom, hogy itt azért nem arról van szó tényleg, hogy te most kezdted el 3 éve, és akkor... Hát kevesen, mert mint sokan azt mondják, tudod, folyamatosan vannak azért mai napig. Akik tényleg viszik a híremet, meg akik tényleg igazi rajongók, azok vágják, hogy miről beszélek, meg vágják, hogy mi volt régen és mi van most, de egyébként nem nagyon kell bizonygatni, tetteket kell csinálni, és folyamatosan előrehazni, és az új dolgokat csinálni és hozni. Szóval, hogy nekünk ez működik abból a szempontból, hogy tényleg odarakjuk magunkat, tényleg minden nap szinte ezen dolgozunk, hogy ezek működjenek. Sokkal nagyobb projektek is vannak, mint amit egyébként látnak az emberek. Szóval, hogy tényleg mindennapos gondolkozás árán jutunk oda, ahova most, vagy ahol most vagyunk. Így van. Hát aki nincs benne, az nem tudja ezt, de én azt mondom, hogy most lehet, hogy mi is akarjuk tudni, hogy a felvágott hogy készül. Hát azt nagyon nem. Tehát azért mi maradjunk meg fogyasztó, illetve a hallgató maradjanak meg hallgatóknak. Így van. Menjünk el zenélni. Egy kis igazi West Coast legenda, a South Central Cartel. I'm Rider jön, utána még jön muzsika, utána pedig jövünk vissza Young G-vel és a Zenevakerra, a Gettó Rádió. Peace, ja! Újra itt vagyunk a Zenevakerban, itt a Gettó Rádió blog. Nálam itt van Young G, aki még mindig a selfie botjával játszik. Bár más bottal játszhatnék. Hát azért itt a stúdióban azért ne. Jó? Itt vagyok. Említetted itt most a GOD-t, illetve a feltörekvőket. A GOD-ról beszélgessünk már. Ez tavaly alakult meg? Tavaly, igen, 1 éve működik a GOD körülbelül. Szépen lassan még gyerekpicipőben járunk, de folyamatosan nagy tervek vannak. Az van, hogy sok ember megint csak ebből a szempontból, hogy nem lát mögé a dolgoknak. Azt hiszi, hogy ez ugyanolyan, mint egy kiadó, vagy egy más csapat, igen. Ez valójában nem egy csapat, ez egy közösség, ez egy szervezet is lehet majd akár. Itt nem konkrétan sokan, mert ugye valójában a célja az, hogy fiatal tehetségeknek próbálunk teret adni. Na most abból a szempontból igen, ugyanaz, hogy vannak benne előadók is, méghozzá mondjuk rapperek is, de nem csak ezt a szegmenset tartalmaz az egész. Tudod, itt olyan feltörekvő tehetségek is helyt kaphatnak, akiket mi úgy látjuk, hogy mondjuk például friss diplomások és el akarnak helyezkedni ügyvédként. Ugyanúgy megadjuk azt a marketing lehetőséget, amit tudunk. Ugyanígy egy webest, vagy ugyanúgy egy zeneszerkesztőt, vagy ugyanúgy egy flyer készítőt, vagy egy DJ-t, vagy egy táncost, vagy egy színművész, szóval, hogy itt sokkal nagyobb a tér. Ez olyan szintű közösség, ahol ez hülyén hangzik most, de egyelőre tényleg valami olyasmi van a fejemben, meg 1-2 ember fejében, hogy egy országot az országon belül teremteni, és nem konkrétan rámenni itt most semmi politikai dologra, meg persze, nem erről van szó. Egy szekta, mondjuk. Igen. De hogy segíteni
segíteni egymást, tudod, ezen a közönségen belül, viszont úgy segítjük egymást a közönség belül, hogy itt tényleg tehetségek sorakoznak, meg vannak, és egymásért vagyunk. Szóval, hogy igen, erről szól, mi próbáljuk azokkal az előadó srácokkal, rapperekkel mondjuk, vagy énekesekkel megfogalmazni, hogy miről szól ez az egész, és megmutatni a nagy közönségnek, és aki úgymond csatlakozni vágyik, azokat majdnem mind meg szoktuk hallgatni, és figyelünk is rájuk, de hogy ebben mondom sokkal több van, mint hogy az emberek azt képzelik, hogy ez egy másik csapat, és ilyen már van a lehet, hogy saját pénznemünkre, szóval hogy még nem tudjuk, mi lesz előre. Persze. Olyan nagy dolgokat akarunk csinálni, hogy ez még megfogalmazhatatlan. A tagok bevétele az hogyan zajlik? Hát ez valójában úgy szokott működni, hogy van már egy X mennyiségű tagunk, akik megint csak azt tudom mondani, hogy mintálnak zenei producerekből, flyer készítekből, webesekből, fotósokból, zenészekből, előadókból, és úgy szokott általában lenni, hogy mi is folyamatosan így a körünkben, hogyha látjuk vagy halljuk, hogy vannak tehetségek, azokra folyamatosan ráklikkelünk, megnézzük őket. Hát itt valójában az a lényeg, hogy önellátó legyen az ember, szóval itt nem az van, hogy segít neki, meg hogy pénzt ad a zsebébe, hanem az, hogy egy tehetsége legyen és csinálja is. Teret adtok neki gyakorlatilag. Így van, csak egy teret kap, viszont ez a tér eléggé úgymond univerzális, szóval hogy bármit megcsinálhat. Általában úgy szokott lenni, hogy most akik vannak fix tagok, van egy belső körünk, a belső körbe bedobjuk azt, akit szeretnénk, hogy legyen, akárki felajánlja, meghallgatjuk, megnézzük őket. Közösen megbeszéljük. Igen, közösen megbeszéljük, próbálunk mindenben közös dolgot. Én hozom meg a felsőbb döntést, de figyelek arra, hogy ők mit mondanak, vagy mi az, amit szeretnének. Szóval, hogy én is úgy szeretek dolgozni, hogyha jó emberekkel vagyok körbevéve. Szóval, hogy általában így működik, de ugyanúgy segítjük egymás munkáját, mondjuk kirak a webes egy weboldalt, hogyha webről van konkrétan szó, megnézzük, mindenki nem degradálás szempontjából, hanem azért, hogy fejlődjön az ember, hogy figyelj, itt egy kicsit változott, figyelj, és próbáljuk úgymond segíteni egymás munkáját, de mondom, ez mindenre kihat, és nem konkrétan csak a zenére. Teljesen jó, és így zeneileg a rapperek között kik vannak most így konkrétan benne? Hát most ugye friss tagok az elkövetők, de Szlovákiából van a Veko, a Goré van kint Angliából, Németországból a Tív, a Hoodies Békés Csabáról, van az Íz, aki egy olyan feltörekvő tehetségre, szóval nagyon ügyes lesz egyébként. Van az Iván, de sokan mások. Az Igni is benne van, többek között a Balog Máté is, aki zenei producer, szóval, hogy vagyunk egy pár. Voltak már olyan tagok, akik mondjuk kihullottak, nem? Persze, de ezek mind az aktivitás miatt. Van egyetlen egy dolgot kell betartani, az aktivitást. Az, hogyha már bevesszük az embert. Persze. Elég nagy szó kell ahhoz, hogy bevegyük, szóval, hogy mi nem azért gyűjtögetjük az embereket, hogy na még többen legyünk, hanem tényleg próbáljuk ezt a közösséget egyben tartani, tudod, és úgy hullanak csak ki emberek, nem veszekedés, és ugyanúgy folytathatja az útját, és mi nem fogjuk degradálni az ő saját munkáját, ő semmilyenket, hanem valójában az a lényeg, hogy nem tudta teljesíteni azt a követelményt, aminek meg kellett volna felelni. Igen. Ezáltal gondolom azért figyelemmel követel a magyar hip-hopot. Ja. Mi a véleményed most? Hát figyelj, már egy ideje, szerintem már egy jó 2 éve elég erőteljesen megy a hip-hop Magyarországon, meg működik, szóval, hogy egyre többen jönnek fel, viszont megint csak azt tudom mondani, hogy túltelített a piac, és sokkal kevesebb emberre lenne szükség. Ezt én is így gondolom. Igen, szóval, hogy én szerintem itt is, mint mindenen belül, sok mindenen belül egy összefogás kéne. Nekem van erre is egy javaslatom, de sajnos az a gond, hogy már belefáradtam, és biztos, hogy kivitelezhetetlen, mert az a gond, hogy Magyarországon szeretünk mindig a másik kertjébe kotorni és nézegetni, hogy ott mi van, így van. meg a másik zsebébe. Szomszéd tehene is dögöljön meg. Persze, így van, és az a gond, hogy itt egy nagyon nagy reformálás kéne, tudod, hogy az összes magyar előadónak össze kéne fogni, húzni egy határt, hogy mennyi pénzért járunk el fellépni, és ebből egy darabot, egy centet nem engedni. Ez a diszkósoknak is jó, mert kiszűrik a rosszat, mert a rosszakat nem fogják akkor megvásárolni, csak a normálisabb előadókat. Nyilván. Nekünk jobb, mert jobban
jobb pénzt keresünk azért, amiért egyébként így is elég rossz pénzt kapunk, mármint mihez képes rossz pénz. Nyilván persze, igen, most ez mindenki a saját szintjén romorog, de hogy igen, azért belegondolunk, hogy a rádiókból a jogdíj se a hip-hop felé közelít, szóval, hogy inkább teljesen más zenéket játszanak a magyar, úgymond országos kereskedelmi rádiók. És ezzel semmi probléma nincsen, csak mondjuk amikor kimész Erdélybe vagy Romániába, és megőrülsz, olyan zenék szólnak a rádióban. De, szóval, persze. Hát a Romániában van a B.U.G. Mafia például, persze. Hát ez mekkora veszkó. Hát vagy csak mondjuk egy Inát, aki mondjuk nem, az megint egy másik szegmens. Szóval mind a kettőt lehet játszani, érted? Persze. Magyarországon sajnos ez nem adatott meg. Még egy Majkának se, aki mondjuk egy belehallok slágerrel, azt tudom mondani, hogy a magyar YouTube-bon az élen, sőt, hanem az első. Leghallgatottabban ez így van. Szóval nagyon kellemetlen, és itt egy nagy reformálás kéne, csak itt egy összefogás kéne minden előadóval, csak ezt nagyon nehéz összehozni, főleg úgy, amikor vitázások mennek folyamatba, hogy mindenki ellen, szóval, hogy így nehéz ezt megoldani, ezt a problémát. Előadókat szoktál vadászni YouTube-on így a GOD miatt? Aha, szoktam. Hát például most is volt, és nem vadáztam, hanem csak egy ismerősöm ajánlotta rá fel a figyelmemet, a Giza. De Mr. Giza? Mr. Giza? A Pécsi? Pécsi. Persze. Én csak Gizát tudtam egyelőre, de... Lehet, hogy már nem, a Mr. már nem használja. Lehetséges. Bele és képzeld el, hogy most úgy néz ki, hogy ő is csatlakozik és GOD tag lesz, aminek nagyon örülök, mert tök jó nézettségei vannak. Nagyon jó nézettségei vannak, meg jók is a dalok. Igen. Ez megint egy teljesen más szegmens, szóval, hogy ő se a kemény, meg a brutál hip-hop, hanem egy könnyed, sokkal slágeresebb vonal, és nekem ez tetszik, főleg úgy, hogy tudod, én kompromisszumképes vagyok, meg a GOD is kompromisszumképes, szóval, hogy abból a szempontból, hogy itt valójában inkább az a lényeg, hogy a Gizánál például, aki mondjuk előrébb van sok más tagnál is, mondjuk nézettségűleg, vele kompromisszumokat kell kötni, és tök jól meg tudunk egyezni, mert nekem nem ő is akar valamint, te is, és ezeket találkoznak úgymond az érdekek. Nem konkrétan a pénzről megy szó, és nagyon megrendel. Egyébként Giza is rajta volt a Gettó Rádió válogatáson, csak ő csapatban, a Játékosok Klubja néven voltak rajta. Igen, abban a lemezen ők is most volt már. Hát nem most volt. Meg ő én lemezemen is rajta van Giza, egy nagyon-nagyon jó refrént énekel nekem. De jó, nagyon jó. Szerintem majd adásra lehet meg is mutatom, ha megtaláljuk valahol. Jó, szóval ő is tag lesz, úgy néz ki, szóval hogy böngészszük, tök jó, de mondom inkább hál' Isten, most már elértük inkább azt, jönnek. Hogy magát. Arra voltam igazából kíváncsi. És zeneire mit gondolsz így a magyar rapről, hogy milyen szinten van mondjuk? Hát nem a mostani amerikaihoz képest kérdezem, mert a mostani amerikai nekem per pillanat nem tetszik. Mondjuk így a 90-es évekbeli szinthez képest így a zenei alapok, keverések, rap technikák, milyen szinten vagy? Figyelj, én azt mondom, hogy most már szerintem jön vissza. Amerikába is jön vissza. Most nagyon a trap vonal ment, de hogyha most megnézzünk egy Kendrick Lamarnak a King Kunta számát, sírás, olyan 90-es évek elejé, hogy úristen, és nagyon erőltetik egyébként, mert nem erőltetik, hanem nagyon vissza akarják hozni ezt az egészet. De megmondom őszintén, hogy én ebből a szempontból is újító vagyok. Én nekem tetszik Wiz Khalifa, tetszik most Machine Gun Kelly. Ritz, őt ismered? Ritzet is, persze. Én már, ő nem West Coast, mondjuk, én csak West Coastot hallgatok szinte. Így van. De nagyon-nagyon komoly csinál. Nagyon. Szóval, hogy fehér figura, ugye, odakint, hát a fekárnak vége van szerintem. Igen. Nagyon komoly nagyon komolyan tolja, ja. De ugyanez Machine Gun Kelly is, hogyha meghallgatod, majd iszonyatosan jó egy clevelandi rapper. Szóval, hogy de nagyon el van maradva a Magyarország, mindenféle fajta. Igen, de azt mondom, hogy kezdünk feljönni. Jövünk, nem erről van szó, csak az a gond, hogy a közönségünk még nem fogadja az újítást. Mi előadók rá, hogy mi tudnánk ezzel mit kezdeni. Így van. De hogy ők még nem nagyon értik. Most érted, elmész Bivaj Asznádra, és nem mondtam ki a B betűt, de hogyha elmész oda, és előadsz egy komoly trappet, vagy egy komoly R&B dalt, vagy egy soul dalt, ők nem nagyon értik még. Igen. Mondjuk a trapnél úgy vagyok, hogy itthon nem nagyon hallottam még olyat, hogy tényleg jó is lenne itthoni. Ja, persze, itthon még nem nagyon volt. A Hoodies próbálkozott. Hoodies ügyesek egyébként. Még velük meg a hip-hop contesten találkoztam. Hát én mondtam neki, nekem tetszik a cuccuk, elnézést, de szokták is nekünk a Gettó Rádióra küldeni a dolgokat, rájuk szoktam hallgatni, meg ott beszélgettem is velük, hogy mondom, jó volt a produkció, csak nem idevaló volt sajnos. De ők nagyon tehetségesek, ők is oszlopos tag a GOD-be, úgyhogy beszéltem velük róluk, meg idén. Na, menjünk tovább zenélni, ha az új zenékről volt szó, aki Spice Van, szeretsz? Micsoda? Spice Van. Aha. Spice Vannak jött ki Bosszolóval egy közös lemeze, illetve MC8 van még ebben a dalban, ami most jön, Respect to the OGs. Utána pedig jövünk vissza. Yeah! Színva Rádió FM 99.5
ide tartozol. Visszajöttünk kicsi kis nyugati parti zenék után, még mindig itt van velem Young Béci G. Így van. Young G Béci. Young G Béci G. Valaki úgy mondja, hogy Young G. Jáncsi, mondjuk melyik klipped volt az, amiben a Jáncsís pólóban vagy? Kell egy kis botrány. Na, az nekem nagyon tetszik. Egyébként gondolkoztam, mert nagyon sok embernek lehet megcsináltatom majd pólóba, azt lehet majd vásárolni. Ja, vásárolni is. Aha. Nem, egyszer úgy kijött a klipped, utána rá egy pár hétre otthon dúdoltam valamit. Mondom, mi az Isten, ezt mondom, nem jut eszembe, és mondom, elkezdtem hallgatni, de mondom, tényleg mondom, te neked a... Benne maradt a replém. Igen. Mondom, de jó, mondom, de jó az a dal, de mondom, mi ez? És kajal 2-3 kicsit dúdoltam magamba, aztán mondom, csak rá... És azt mondom, pont megosztottad, vagy nem tudom, ezt akkor kattin. Na mondom, ez lesz az, amit én kerestem. Sajnálom, mert egyébként ez is az a dal közé sorolható, ami nem olyan nagy néző, jó, ilyen 3-4, nem tudom hány százezren van, de hogy... Terhetetlen vagy. Ugye? Én jobban szerettem. De ez ugyanolyan, mint van az én kedvenc dalom, ami... Mi a címe? Ébredj fel. Igen, az Ébredj fel egy, ugye? Mert mindegy, tökéletes az Ébredj fel, és én abban nagyon sok erőt raktam, meg nagyon sok érzés, meg nagyon sok minden. És nekem általában ezek a dolgok, amiben nagy érzéseket rakok, soha nem pörögnek. Így, mert én is így, ezt már láttam saját zenémen is tapasztaltam, hogy amelyik dallal azt mondom, hogy ezzel most szétrobbantok mindent, semmi, amelyik dal meg olyan, hogy csak úgy kijön néha. Az meg oké, jobban. Igen, nem lehet igazából belőni. Ja. Most egy netes világban, nem tudom, én úgy nagyon úgy vagyok, hogy inkább videóklippeket éri meg gyártani. Igen, így van. Hát, ja, sajnos. Hát Isten adná, hogyha mondjuk azt lehetne, hogy jobban megérje az, hogy mondjuk CD-ket adsz el, mert ez egy kicsivel olcsóbban kerül. Igen. De hát nem tudom, eléggé gáz ez is, hogy ilyen szintre ment fel ez az egész, hogy már nagyon olcsón hozzájuthatsz videóklip gyártásokhoz. Hát, de némelyik olyan is. Igen, ja. Csak amikor tudod, én amikor 18 éves voltam, vagy a tököm tudja mennyi, akkor nekünk kőkeményen meg kellett dolgozni. Tényleg azért, hogy az első videóklipet, hát tudom neked mi a jót megcsinálni. Ott 3 gyereknek 1 millió forintot kellett összegyűjteni, úgyhogy sem munkánk, semmi nem abban volt, és 333 000 forintot gyűjtse össze úgy, hogy tényleg mindent megcsinálni. Amit most meg tudsz csinálni mondjuk a tizedéből. A tizedéből, hát igen, a tizedéből. Igen. Szóval, hogy már ilyen 50 100 000-ekkel már úgy forgatnak videóklipeket, Így van. Ezen is jövőtál most én is, amiket forgatgatok magamnak klippeket, vagy forgatgatunk magamnak klippeket, hát én is úgy vagyok vele, hogy ezelőtt 5 évvel hol álmodtam volna ilyen klippet. Felejtsd el. És te ilyen szinten jó, csak mi sok ilyen klipnél látom viszont, hogy azért figyelj meg azért, amilyen olcsó, szóval, hogy ugyanez van, mint egy bulikba. A bulikba tudod, hogy szűrik ki úgymond a rossz embereket, akik csak kötekedni jönnek, meg húzogatni a csajokaját, meg ott játszani magukat. Ezeket mind úgy szűrik ki, hogy oké, 2000 forint a beugró. Igen. És arra már nincs pénzük, hogy bemenjenek, akik meg kifizetik, azok meg már normálisabb emberek, meg már felnőttek az ilyen dologhoz. Érted? És itt egyetlen egy probléma van már megint csak azzal, hogy mivel túltelített a piac, ezzel megint csak azt írjuk el, hogy még túltelítettebb lesz a piac, mert mindenkinek lehetőséget adunk és teret adunk. Így van. Hogy még több, és sokszor az átlagembernek már azért nincs kedve meghallgatni még ezt is, mert még ez is. De komolyan, most nekem ugye a munkám része ez. Ugye, hogy igen, szóval hogy ebből azt hiszem gáz. De meg nem, ezek miatt mondják azt a rapperekre ránk, hogy te rapper vagy. Még igen, mindig. Szóval, hogy úristen. Amerikában meg aranyakláncok és dollármilliárdokat keresnek ebből. Igen. Én is úgy vagyok ezzel, hogy most nekem ugye a munkám része is, hogy menjek rá a zenékre, de már tényleg úgy valamikor egy olyan együttes látok, akit szeretek is, de mondom, már hallgattam, hogy 5 újat, igen. Már nincsen kedvem rákattintani. Így van. Tényleg vannak klippek, amiket kiposztolok a Gettó Rádióra, de meg sem nézem, csak 3 nap múlva van időm, mondjuk, akkor már kedvem nincsen. Persze. Vagy mondjuk pont telefonon vagy fent, azt nem úgy. Így van. Érnek a dolgok. Kicsit még a repzen átalakulásáról akarok veled beszélni, ugye azért te is a 90-es évek beli dolgokat tartod, úgy gondolom előnyben. Persze. Tehát a vállásodból is látom, ugye, hogy Tupac. Persze. Legnagyobb példakép, nekem is van Tupacos tetkom, csak nekem másfajta. De jó. Nem tudom, ilyen nagyon nagy, tehát legendás dolog, amit ő csinált, én szerintem. És így, tehát arra akarok ezzel igazából kiukadni, hogy a mai zenék azok már teljesen mások, ugye?
Hát átváltozott. Igen, de mindenféle fajta szempontból. Most erre lehet mondani azt, hogy van egy-két jó próbálkozás, de azt is lehet mondani, hogy ha Notorious B.I.G. és Tupac még élne, akkor tudja, hogy nem lenne ez. Szóval, hogy ezek az emberek nem lennének. De mivel, hogy teret adtak ennek az egésznek is, egyébként sokszor van egy-két jó irány, szóval, hogy én azért mai napig én próbálom, mert mivel, hogy én táncoltam is, nekem muszáj volt még annó is azokra a zenékre is, a 90-es, 2000-es évek elején táncolni, amik mondjuk funky zenék, vagy dance slágerek, vagy ilyenek. Szóval, hogy igen, de hogy én látom az újítást, meg látom, hogy mit visznek bele, de azt is látom, hogy azok az emberek, akik elkezdték a 90-es években, és utána gondolták, hogy majd pénzt csinálnak abból, hogy újulnak, azok már sokan bánják, hogy úristen, mi lett ebből az egészből, és próbálnak visszanyúlni a 90-es évekbe, meg a régi hangzásokba, több-kevesebb sikerrel. Én nekem tetszik, ami most van, persze itt is ki kell szűrni a jót, de mondom, vannak jó próbálkozások, viszont hiányzik a 90-es évek teljes mértékben. Kiket szerettél a 90-es évben meg így Tupacon kívül? Hát figyelj, nekem nagy kedvencem mai napig Busta Rhymes, aki volt. Nekem ugye a 90-es évek elején is, meg a vége feléről is beszélhetnénk, ugye a Digital Underground, mondjuk abban is benne volt a Tupac, de mondjuk sokan mások is akkor jöttek ki, mint Nas, nekem ő is nagyon tetszik. New York-i vonal, igen. Így van, de DMX is a 90-es évek fele jött ki. Notorious B.I.G. mondjuk róla beszéltünk, de hát ő is hatalmas. Így van. Fresh Prince, ugye Will Smith, ugye az is tök jó volt akkori időszakban, de Flip the Script, vagy lehetne sorolni, Coolio, hát ez mekkora, szóval tényleg olyan slágerek voltak, hogy Ice Cube, ugye a NWA, de mondjuk ők már 80-as évektől. Így van. Így van, szóval jöttek ki jók, én imádtam. Meg hát azon gond, hogy ott nem lehetett, nem hogy Chris Christ is szerethetett az ember, érted? Szóval, hogy bármi olyan újítást, amiben ott a 90-es évek újítás, de beszélhetnénk mondjuk Brandyről, vagy beszélhetnénk olyan csajokról, mint Ashanti, ők is a 90-es évek vége, 2000-es évek elején. Szóval, hogy azért jöttek Christina Milian, szóval voltak jó próbálkozások. Igen. Most van egy új sorozat, nem tudom, hallottál róla, Empire, hát nagyon a legnagyobb fanja vagyok, te úristen, töltöm lánkorról ezerre. Megőrülök az asszonynak, beraktam, és azóta nem tud lekattani. Most eljöttem, ha hiszitek, hanem a 11-es részt le kellett tölteni, mert az asszony nem bírt. A 12. is fent van még, nem? Ne hülyeskedj. Várjál már töltöm is. 9-nél tartok még. Milyen sztorik lesznek. De viszont rossz hírem van, tehát most vége az évadnak. Igen, hallottam, és szeptemberig minimum kell várni. Azt úgy tudom, hogy a nyáron fog. Jó, nekem még van 3 részem, én még jó. Nekem még egy, a 2, a 11 meg a 12. Akkor nekem 4, várják, 9, 10, 11. Így van, nekem 3 vagy 2, nem tudom. De aki teheti, az nézze meg. Magyarországon annyira nem futott be, egyébként utána olvastam, de egyébként kasszasiker, világsiker, azt mondják. Ez a film, ez a sorozat, viszont azt mondják, hogy Magyarországon nagyobb a letöltési arány, mint a Foxon, vagy nem tudom. Foxon adják, azt hiszem, én is úgy tudom. Nagyon jó, volt nekik a Terence Howardnak egy másik rappes filmje, azt vágod, a Nyomulj és nyerj. Hustle and Flow. Szerintem azt is láttam. Abban egy nőkkel kereskedő úriembert alakít. Hogy nem akartam csúnyátul kimondani, egy PIMP-t alakít. Mégis az olyan az a film, mint ennek lenne az előzménye. Ne hülyeskedj. Csak annyi, hogy jött a Terence Howard kerül a végén sítre, nem a csaj. Na, ezt megnézzük. Azt nézd majd, Hustle and Flow az angol címe. Megnézem. Ott végül is arról kezdődik, hogy az utcán van, ugye reppen, és ott kezd el reppelni. A női, a feleség, aki a Cookit játszol, is játszik benne. Ne helyes. De nem fogod felismerni, mert olyan csúnyán meg ki van maszkírozva. De ez most nagyon jól sikerült. Itt a szereposztások is nagyon jók. Nagyon jó itt minden. Nagyon tehetséges emberek. Én meghallgattam az albumot. Olyan album. Azt én még nem hallgattam még meg. Nagyon jó az album. Meg fogom hallgatni egyébként. Még ez a Dirty vonal nekem az annyira nem jön be a zenei világban. Így van. Mondjuk a Nyomulj és nyerj, abban viszont ezt a régi, annak a 3-6 Mafia csinálta például a filmzenéjét. És Terence Howard azokat a dalokat reppeli el a filmbe. Nagyon-nagyon. Most is nagyon jó. Nagyon komoly az a csávó. Menjünk el akkor zenélni megint, és utána lassan el kell sajnos köszönnünk. Jó. Menjen egy olyan zene, akiről már volt szó, Ritz és Twistától a Bounce című dal. Kicsikét pörgőnyelvű úriemberek jönnek, utána pedig jönnek vissza a magyar pörgőnyelvű úriemberek, Young G és Márki Papa itt a Zenevakárban, a Ghetto Rádióban. Yeah! Ez a Ghetto Rádió. Éjjó, Zenevakár, Ghetto Rádió blog, itt van mellettem Young G.
illetve én vagyok Márki Papa, itt a mikrofonok mögött, itt a Színva Rádió 99.5-ön, illetve a Facebookon is tudtok minket lájkolni a Rádió Színva oldalon. Bécikém, hogy érezted magadat? Iszonyatosan jól, nagyon jól. Én Miskolcon imádok itt lenni. Itt vannak a leggyönyörűbb lányok, a legnormálisabb srácok, úgyhogy imádok, és mindig csak ide járok. Köszönjük szépen, keressél minket, én itt vagyok mindig. Mindenféleképp. Lehet, hogy lesz itt egy bulink is Miskolcon, úgyhogy reméljük sikerül. Remélem egy VIP jegyet. Mindenféleképp, csak jöjjön össze. Az öreg Márki Papának. Mindenképp. Meg az egész Gettó rádiós táv. Így van. Az én vagyok egyedül. nem, nagyon nagy egyet az. Shaker Rhymes is még besegít nekem a háttérmunkákban, ugyanúgy. Ennyi. Valami, amit esetleg nem érintettünk, de amiről szeretnél még beszélni? Van-e olyan dolog? Hát az, hogy most jött meg a jogdíjam, és iszonyatosan kevés. Az jó, nekem még nem jött meg. Én tavaly kaptam, majd kimondom 6000-et, hogy jó, mondjuk nekem nem sok. Hát én most az iTunes meg az ilyenekről néztem, és nekem se sokkal több, ne aggódj. Akkor még jól is vagyok. De viszont még várok, hogy jöjjön. Ja, hát figyelj, valójában szerintem majdnem mindent kiveséztünk. GOD-val kapcsolatban esetleg küldhetnek neked demókat, valami címet tudsz adni, vagy Facebookon küldjék? Figyelj, van a Facebook a GOD-nek, meg egyébként én nem vagyok annyira nagyon privát, nekem mindenki írhat, szóval, hogy maximum nem írok vissza, de... Én is így vagyok vele. Én egyébként minden levelet megnézek, viszont csak annak írok vissza, aminek tartalma is van, és tényleg normálisan van megfogalmazva a levél úri emberek módjára, szóval, hogy bárki. Én egyébként inkább, amit nagyon előnyben részesítenék, azok az énekesek, hogyha ez az előadó művészi oldalt nézem, akkor inkább énekesekre van legfőképpen szükségünk, meg csajokra, akik rappelnek, vagy jól az jó lenne, de én ezt már évek óta keresek egy csajreppert. Nagyon kevés. Van egy van, most nem mondom a nevét, majd mondom neked privátban. Jó, van egy-kettő. Hát egy jó van. Hát illetve van mondjuk több jó. Meg volt? Meg volt? Nem keverjük a munkára magánéletet. Persze, a szezont asszom már. És nem mondtam ki. Megint nem mondtad ki. Csak egyszer káromkodtál még ma, úgyhogy annyi még bele, csak Gettó Rádió, itt lehet káromkodni, tehát ne hülyéskedjünk. Ami belefér. Ide azért kemény fiszkók jönnek interjúra. Jó. Na, hát akkor köszönjük ezt az interjút neked. Én köszönöm a lehetőséget, hallgassátok sok szeretettel az albumot, van rajta érdekes, mármint te is hallgass. Hát szerintem hazafelé meg is fogom nyugodtan, mert van hallgatni. egy-két jó Illetve dolog. szerintem rotációból is be fogunk tenni egy-kettő dalt. Zsír. Fizettek jogdíjat? Igen, csak azt én fogom eltenni. Akik bejönnek, azoknak a jogdíját is én teszem el. Na, hallgatóknak elmondanám még itt a kötelező köröket. Ugye Gettó Rádió Hungary oldalon tudtok minket lájkolni, illetve oda át tudjátok küldeni nekünk a legújabb videóklipjeiteket, illetve dalaitokat. Valamint ugye él az a felhívásunk még mindig, ha a Gettó Rádió logót elküldjük nektek, akkor ha beleteszitek ezt a videóklipetekbe, akkor kiemelt és többszöri megosztást kaptok a videóklipre, de ez csak akkor érvényes, hogyha a videóklipet mi a megjelenés előtt láttuk és leokéztuk, és mi küldjük át nektek a videóklipet. Ha a rádióban szeretnétek, hogy dalokat játszunk le, azt pedig ugyanúgy el tudjátok nekünk küldeni a markipapakukaszgmail.com címre, valamint ha a Gettó Rádió Hungary-ben elkülditek MP3 formátumban, akkor le tudjuk játszani, és annyi ennek a kitétele, hogy a dal legyen kicenzúrázva, saját zené alapon legyen, tehát nem mixtape-re rappelünk, illetve stúdió minőségű legyen a dal. Ezek a kitételek. Jövő héten ugyanúgy fogunk jönni Gettó Rádió rovattal, de holnap én még ugyanúgy fogok jelentkezni Zenevaker műsorral 5 és 7 óra között, itt a Miskolci Színva Rádióban 99.5-ön. Tudtok minket online is hallgatni a színvaradio.com/online oldalon, illetve lájkolni a facebook.com/radio színva oldalon, a Gettó Rádió Hungary oldalon, valamint engem, Márki Papát, és tudtok követni, lájkolni. Akármilyen kérdésetek van, várunk titeket nagyon-nagyon sok szeretettel. Ez volt a Zenevaker és a Gettó Rádió blog. Sziasztok! Csá! Yeah!